Szevasztok! Be szeretném mutatni nektek a helikopteremet. Ez sajnos 14 éveseknek való. Ezek itt a propellerei. Nagyon nehezen lehet irányítani. Úgy kell, hogy nagyon lassan ezt felfelé kell nyomni. Aztán felszáll. Miután megnyomtam ezt balra, utána jobbra. Jobbra. Itt kell bekapcsolni, nézzük meg. És ez nagyon veszélyes, gyilkos, hanem kiszúrt a szememet. Nézzük meg. Látjátok azt a pontot? Itt veszi a radár. Igen. Ebben nem kell elemet tenni. Itt kell bekapcsolni. Ide ebben feltétlenül elemet kell tenni belé, mert nem megy. Valami 250 lesz. Én vagyok itt. Felhatolni. Én vagyok itt, a kicsik. A kicsik itt vannak.